Nem venne autót szervizkönyv nélkül, de a vezetett szervizkönyvnél is van jobb. A lekérdezhető szervizmúlt. Mit gondol, nyerhet azzal, ha már a kivitelező kiválasztásának folyamatában figyel a magas színvonalú garanciális szolgáltatás meglétére? Az új építésű létesítmények esetében a műszaki átadás-átvétel utáni szakszerű és hatékony üzemeltetést általában egy sor probléma nehezíti. A késedelmesen vagy el nem végzett garanciális munkák nagyban befolyásolják az épület rendeltetésszerű használatát. Megnyugtató garanciális ügykezelés nélkül az időszak maga lehet a pokol. Egy-egy kérdés megválaszolása napokig eltarthat. Az ügyfél információhiány ideges, az ügyintéző a folytonos ügyfélérdeklődés miatt ingerült. Az alacsony színvonalú garanciális szolgáltatás miatt ön bérlőket és vásárlókat veszíthet. A Grabarics Építőipari Kft. Saját online garanciális ügykezelőrendszer dolgozott ki építtető és üzemeltető partnerei részére a garanciális időszakban felmerült problémák zökkenőmentes, gyors, naprakész, dokumentált és kiváló minőségű megoldására. Ha ön kereskedelmi létesítményeket fejleszt és üzemeltet, ha ön ipari beruházásban gondolkodik, ha ön lakásépítésben érdekelt, ha ön irodákat ad bérbe, ha ön az átadás után üzemeltetőnek adja át a létesítmény kezelését, ha ön marad az átadás után a létesítmény kezelője. Akár önüzemelteti a létesítményt, akár annak bérbeadásában vagy értékesítésében gondolkodik, Magyarországon ma egyedülálló előnyként kommunikálhatja az ügykezelőrendszer működtetését ügyfeleinek, hiszen a naplószerű adatrögzítésnek köszönhetően minden egyes garanciális hiba, illetve az ezekkel kapcsolatban tett intézkedések teljes kronológiája megtekinthető a bejelentéstől a lezárásig. Biztonságos, zárt rendszer. Csak a felek által közösen meghatározott személyek férhetnek hozzá a benne lévő információkhoz. Megbízható, hiszen a rögzített adatok visszamenőleg egyik fél által sem módosíthatóak. A garanciális folyamatokra a felek által részletesen meghatározott határidőket a rendszer nyomon követi, és automatikus üzenetet küld menedzsmentünk részére abban az esetben, ha az ügyintézési folyamat bármely részhatárideje nem teljesült. A rendszerben rögzített adatokról minden a rendszerben előzetesen meghatározott személy automatikus értesítést kap, illetve bármikor meggyőződhet az adott ügy aktuális állapotáról, a hiba kezeléséről, a dokumentáltságáról. Kezelése egyszerű, nézzünk egy példát. A garancia hiba bejelentő rendszert a Grabarics Építőipari Kft. Honlapjáról érhetjük el www.grabarics.hu. A garancia modul főbb jellemzői: hiba bejelentés, bejelentett hibák kezelése, éves bejárások, feladatok ütemezése, jelentések készítése határidős feladatok csúszásáról, az elvégzett tevékenységek naplózása, a bejelentő által elérhető menük, ügyintézés, új hiba bejelentése, bejelentett hibák megtekintése. A bejelentőnél a bejelentkezést követően a bejelentett hibák megtekintése menüpont jelenik meg automatikusan. A bejelentkezés után a képernyőn alaphelyzetben a bejelentőhöz rendelt összes épület bejelentett hibája megjelenik állapottól függetlenül. A lista épületekre szűrhető. Új hiba bejelentése, elérése, ügyek per új hiba bejelentése. Ebben a menüben lehet garanciális hibát bejelenteni. A bejelentő neve automatikusan kitöltődik, nem módosítható. Az épület. A legördülő mező segítségével választhatjuk ki a bejelentőhöz tartozó épületek közül a bejelentkezésre vonatkozó aktuális épületet. Az épület címe automatikusan kitöltődik a kiválasztott épület alapján, nem módosítható. A hiba leírása. A bejelentett hiba részletes leírása. A csatol dokumentum. Dokumentumot, képet csatolhatunk a bejelentéshez. A hiba bejelentését a rendben gombbal lehet jóváhagyni. A bejelentést követően a hiba megjelenik a bejelentőnél bejelentve státuszban. A bejelentett hibáról a bejelentő a rendszer által automatikusan generált e-mail üzenetet kap a regisztrációnál megadott e-mail címére. Bejelentett hibák megtekintése, elérése, ügyek per bejelentett hibák megtekintése.
Ebben a menüpontban a bejelentő megtekintheti az általa bejelentett garanciális ügyek állapotát és az adott ügyben tett intézkedéseket. Az ügyek az aktuális állapotuknak megfelelő háttérszínekkel jelennek meg a képernyőn. Az alkalmazott színek: bejelentve piros, intézkedés alatt narancssárga, kivizsgálás alatt citromsárga, végrehajtás alatt kék, lezárt zöld. Az adott bejelentésre kattintva megtekinthetjük az ügy részletes adatait is. A részletes adatoknál megjelenő információk automatikusan frissülnek az adott ügy állapotának megfelelően. A bejelentő által csatolt dokumentum a dokumentum nevére történő kattintással bármikor megtekinthető. A bejelentett hiba nyomon követése. A rendszer e-mailen automatikus értesítést küld minden érintettnek a garanciális folyamat valamennyi állomásáról, a bejelentett hiba státuszának változásáról, például az épület garanciális felelőse meghatározta a kivizsgálás időpontját, amelyet a rendszer automatikusan továbbít az egyes folyamat lépések lezárását követően. Minden egyes hiba bejelentésekor sorszámot kap, a bejelentések nem törölhetők. A rendszerben a státuszok a következők lehetnek. A. Értesítés a bejelentés megindításáról. A hiba piros színű. A bejelentett hibáról a bejelentő a rendszer által automatikusan generált e-mail üzenetet kap a regisztrációnál megadott e-mail címre. A bejelentő mellett a garanciális vezető és a garanciális felelős is e-mail üzenetet kap. B. Meghívás kivizsgálásra. A státusz színjelzése citromsárgára változik. A garanciális felelős meghirdeti a bejelentés kivizsgálását a hiba pontos azonosítása, illetve a hibajavítás módjának és ütemezésének meghatározása érdekében. A kivizsgálásról jegyzőkönyv készül, mely becsatolásra kerül a rendszerbe. C. Értesítés a végrehajtás tervezett időpontjáról. A státuszhoz kék jelzés párosul. Az értesítőben kijelölésre került a hiba javítási határideje, illetve a javítást végző alvállalkozó. D. Értesítés a hibajavítás elvégzéséről. Az elvégzett garanciális javítás tényét zöld szín jelzi. A hibajavítás tényét a bejelentő képviselője a munkalap aláírásával igazolja. A munkalap becsatolásával a hiba lezárásra kerül. Erről a lezárásról a bejelentő e-mail értesítést kap. De az eredeti kérdésre visszatérve, nos, mit gondol? Nyerhet azzal, ha kivitelezője magas színvonalú garanciális ügykezelőrendszert üzemeltet?